Új kézilabdapálya épül Karcagon, filmet forgattak a gimisek, késelésé fajult a fivérek vitája. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2022. április 26-án 18 óra 5 perckor. Hazai forrásból épül kültéri kézilabdapálya a karcagi Kiskulcsosi Általános Iskola udvarán. Szepesi Tibor polgármester még ősszel jelentette be közösségi oldalán, hogy tavasszal egy új sportpálya épül a Kiskulcsosi Iskola udvarán a Magyar Kormány és a Magyar Kézilabda Szövetség támogatásával. Üdvözlöm Szepesi Tibort, Karcagváros polgármesterét. Karcag fejlődik nagyon sok területen, és egy újabb helyszínen állunk. Mi fog készülni a Kiskulcsosi Általános Iskolai Tagintézmény udvarán? Ugye tudtuk már néhány hónappal ezelőtt, hogy ezen a területen fog megépülni az a szabadtéri kézilabdapálya, amely Karcagváros önkormányzata és a Magyar Kézilabda Szövetség közötti szerződés alapján került ide a városba. Nyilván azt is honorálva, hogy milyen kézilabda élet, milyen sportélet zajlik az utánpótlás nevelés területén Karcagon, és ugye ez ezen belül pedig itt a Kiskulcsosi Általános Iskolában. Ennek megfelelően haladtak a további munkálatok, ugye a terület kijelölése, a tervezés, és most elérkeztünk arra a pontra, hogy az effektív munka végzés is el fog kezdődni, hiszen a mai napon került átadásra a munkaterület, amely nagyon fontos része annak, hogy a kivitelező felvonulhasson és megkezdje a munkát. Miből valósul meg maga a beruházás? A Magyar Kézilabda Szövetség kapta azt a kormányzati támogatást, amely alapján a kimagasló utánpótlás nevelő és kézilabdával foglalkozó települések lehetőséget kaptak arra, hogy szabadtéri kézilabda pályát építsenek. Erre pályázott Karcagváros önkormányzata is. Nyilván köszönjük a segítséget azoknak, akik ebben közreműködtek, a magyar kormánynak, a kézilabda szövetségnek, az országgyűlési képviselő uraknak, hiszen kellett ahhoz, hogy a nagyon sok pályázó közül Karcag is kiválasztásra kerüljön. És ezt mind zárójelbe, hiszen az elsődleges az mindenképpen az, hogy olyan utánpótlás nevelő eredményeket kell elérni, amivel Karcag hosszú évek, évtizedek óta tud büszkélkedni. Tehát a Kézilabda Szövetségnek ez a pályázati kiírása, ugye ebbe kerültünk mi bele, és ez alapján gyakorlatilag mindenféle önerő nélkül teljes egészében a Kézilabda Szövetség anyagi támogatásával valósul meg ez a pálya. Nekünk az a feladatunk, hogy kijelöljük a területet, biztosítsuk azt a lehetőséget, hogy megépülhessen a pálya. Hamarosan a beruházás kezdetét veszi, mikorra várható az elkészülte? Szerződés alapján a munkaterület átadást követő 60. napon el kell, hogy készüljön a pálya, de ahogy most beszélgettünk a kivitelezővel, várható az előteljesítés. Nyilván ő is azon lesz, hogy minél hamarabb birtokba tudják venni a fiatal titán kézilabda utánpótlás gyermekek, fiatalok, és hát lehetőség szerint még az iskola vége előtt birtokba tudják venni, ki tudják próbálni az elkészült pályát. A diákok és a testnevelők is örülnek, hogy egy új kültéri kézilabdapálya kerül kialakításra, hiszen rengeteg kézilabdás gyerek jár ebbe az iskolába. Hasznos lesz azért is, mert a gyerekeknek rengeteg programot lehet rajta szervezni. Ugye egyébként is nagy udvarunk van, de végre egy körülhatárolt terület, ami alkalmas nem csak sportolásra, hanem egyéb rendezvények megtartására is. A gyermekek nyilván erről értesültek már, illetőleg fognak a jövőben, illetőleg a szülők mit szólnak hozzá, hiszen ez azért egy nagy fejlődés. Így van, nagyon nagy fejlődésnek tartjuk, mindenki nagyon örül neki, hisz ahogy az előbb is említettem, már rengeteg kézilabdás gyerek jár ebbe az iskolába, és a szülők is szívesen fogják délutánonként kiengedni a gyerekeket. Ugye megépült itt mellettünk a játszótér is, még a kisebbek játszanak, addig a nagyobbak nagyon jól el fognak tudni sportolni ezen a kültéri kézilabda pályán. Várható esetleg az elkészülte után az, hogy több gyermek fogja kipróbálni ezt a sportot? Nagyon bízok benne, mint az egyesület elnöke is, meg mint testnevelő tanár is, nagyon bízom benne, hogy nem csak a Kiskulcsosi Általános Iskolából, hanem a városból is sokkal többen érkeznek. Azokhoz a meglévő gyerekekhez, ugye, akik már járnak az egyesületünkbe, a városból is, és nem csak a Kiskulcsosi Iskolában tanulnak. Most majd remélem kedve lesz a gyerekeknek minél többnek eljönni kipróbálni ezt a sportágat.
Nagy Tünde Mária tanárnővel, a Karcagi Nagykun Református Gimnázium magyar könyvtárszakos pedagógusával beszélgettünk egy érdekes történetről, hiszen pályázat révén sikerült megvalósítaniuk egy előadást. A tanárnő vezette színjátszó kör régi terve volt, hogy színpadra állítsák Szabó Magda Abigail című művét, de a pandémia miatt nem tudták megtenni. Az iskolában működő Diáksport Egyesület vezetője sikeres pályázatának köszönhetően 900.000 forintot kaptak az Abigail személyiségformálás és anyanyelvi nevelés egy színdarab színpadra állításában című projektre. Ez az előadás tulajdonképpen a színjátszó körnek egy darabja, amit már nagyon régi tervünk volt, hogy színpadra állítunk. Azonban a világjárvány, a pandémia, meg a kialakult helyzet miatt ezt nem tudtuk megtenni. Viszont az iskolánkban működő Diáksport Egyesület vezetője talált egy pályázati lehetőséget, amelynek az elkészítése után 900.000 forintot kaptunk a megvalósításra. Ennek a projektnek az a címe, hogy Abigail, személyiségformálás és anyanyelmi nevelés egy színdarab színpadra állításában. Ezt az Emberi Erőforrások Minisztériuma és az Emberi Támogatás Kezelő Szervezet támogatta. Na most ugyan elhúzódott az előadás, de én úgy gondolom, hogy a tagok rettentően élvezték még ezt a hosszúra nyúlt projektet is. Pályáztunk arra, hogy a jelmezeket elkészítessük, megvarrattuk ezeket, színházi látogatáson voltunk, de majd a lányok ezeket pontosan elmondják, és nagyon-nagyon fontos szerepet kapott ebben a projektben az anyanyelvi nevelés és a magyar kultúrához való kötődés erősítése a diákokban. A színjátszó szakkörös tagok mellé kerestek új tagokat is, hiszen 20 fős a darab. Velük sikerült megvalósítani Vitai Georgina történetét. A korábban színjátszó szakkörös tagok adták a törzsgárdát, de mivel itt egy 20 szereplős darabról van szó, ezért kellett hozzájuk kerítenünk, keresnünk, invitálnunk új tagokat is. Így csatlakoztak hozzánk 11-esek is, és a 12-es osztályokból még jó néhányan, de a törzsgárdát a 12. C, 12. A, 12. B osztály adta. Így voltak összesen 20-an, és az ő segítségükkel sikerült megvalósítani Vitai Georgina történetét, aki a Matulába kerül, és hát hogyan tudja átvészelni a világháború és édesapja elvesztése körülti fájdalmas hétköznapokat, erről szól a történet. A film megvalósítása igazi csapatmunka volt. Székely Éva, az énekkar vezetője tanított be két zeneszámot, amit énekelt az énekkar, illetve volt szólóének is. A film megvalósítása egy igazi csapatmunka volt, mert Székely Éva kollégina, az énekkarnak a vezetője, tanított be két zeneszámot, illetve egy harmadikat is, amit énekeltek az énekkar, illetve volt egy szólóének. Azon kívül hát hatalmas szerencsénk volt, mert igazgató úr nagyon szeret és szívesen foglalkozik filmforgatással is, és nagyon jó meglátásai vannak ezzel kapcsolatosan. Ő volt a dramaturgunk, aki vágóképekkel, hangeffektekkel, sok-sok ötlettel segítette a munkánkat. A operatőrünk pedig Kovács István kollégánk volt, aki szintén nagy lelkesedéssel állt a rendelkezésünkre. Tehát egy igazi csapatmunka volt, amelynek hát a középpontjában tulajdonképpen mégiscsak a diákok álltak. A szervezést, aki összefogta ezt az egészet, az pedig én voltam. A pandémia miatt nem tudták bemutatni a színpadi előadást, így filmet forgattak belőle, amit a szereplők már láttak, és hamarosan az iskolában is levetítik. Kicsit ugyan módosult maga az eredeti célhoz képest a produktum, ugyanis mivel nem tudtuk bemutatni színpadi előadásként, viszont lehetőséget kaptunk a pályázat kiírójától arra, hogy egy filmet forgassunk belőle. És ez elkészült, december végén, illetve hát közepére lettünk kész az alapmunkálatokkal, és épp a mai, vagy ezen a héten, hétfőn volt egy bemutatónk, ahol a szereplőket meghívtuk, és az érintett kollégákat még, akik együtt dolgoztak velünk, például Székely Éva tanárnőt, aki az énekkarnak vezetője, és ők is részt vettek a kirándulásban is, illetve egy-egy énekdarabbal a előadásban. Tehát elkészült a film, és azt megnéztük, és hát én úgy gondolom, hogy
nagyon kellemes élményeket idézett föl a gyerekekben is, ahogy visszanézték önmagukat a vetítővásznon, meg átélni azt a helyzetet, azt a világháborús környezetet, a hangulatot, amit a film, illetve hát maga a regény sugall alapvetően, én úgy gondolom, hogy sikerült megörökítenünk. Néhány kellék van Szabó Éva Mária kezében, amelyek a filmben is szerepeltek. Én is a színjátszó kör tagja vagyok, és az énekkarnak is, a Belcanto énekkarnak, aki is szintén hozzáműködött Székely Éva tanárnő karvezetésével. És a kellékek, igen, ezt varradhattuk szerencsére, és így a diákoknak, a matulás diákoknak egy egészen autentikus jelmeze lett. Éva a filmet nem látta, de megnézte musical formában az Operett Színházban, ami csodálatos élmény volt számára. Én Hormicit játszottam, így lehetőségem volt egy zenés számot is előadni a hadnagyúrnak, ami elég nehéz volt, ugye, mivel énekelni és táncolni is kellett, de szerintem jól sikerült. A szereplés örök élmény számára. A pandémia alatt sajnos nem tudtak próbálni, de a végére összeforrt a csapat, és örök barátok lettek a szereplők. Ez az egész társaság, ahogy összehoztuk, ugye a pandémia alatt sajnos nem tudtunk próbálni, de azután egy nyári táborban is részt vehettünk, és igazán úgy érzem, hogy összeforrt a csapat, és egy örök barátokat szereztünk igazából, mert ez annyira összeköt minket. Molnár Édua, Bánki Anna volt a filmben. Ő egy zsidó származású lány, akinek Vitai Georgina fog segíteni a történet során. Ő is a musicalt látta, de a filmet is megnézi majd. A több hetes felkészülés új élményeket és barátokat jelentett neki is. Élvezte minden pillanatát a forgatásnak. Én is ezt a musicalt láttam, csak sajnos a filmet még nem néztem meg. De megfogod? Persze. És neked mit adott maga ez a több hetes felkészülés, meg egyáltalán ez a közösség? Hát természetesen új élményeket, és barátokat is persze, úgyhogy én nagyon élveztem minden pillanatát. Reméli, társaiknak is tetszeni fog a film. Nekik még nem volt lehetőségük megnézni, de erre is fog lehetőségük nyílni. Én úgy gondolom, hogy nekik is tetszeni fog. Szabó Magda, Abigail műve is az olvasó listáján van Éduának. A Jász-Nagykun Szolnok megyei főügyészség vádat emelt emberülés büntettének kísérlete miatt azzal a törökszent miklósi férfival szemben, aki családi veszekedés során konyhakéssel mellkason szúrta testvérét. A vádirat szerint az 50 éves férfi 2021. január 15-én fivére törökszent miklósi házában vendégeskedett. Este 10-kor már erősen ittas volt, és a ház nappaliában csúnyán összeszólalkozott a házigazdával. Veszekedés közben a vádott fennhangosította testvérét, és ököllel arcon akarta csapni. A sértett elhajolt az ütés elől, és rövid lögdösödés után pofon vágta támadóját, majd kiutasította a házból. A vádlott azonban ettől még jobban dübegurult, kiszaladt a konyhába, ahonnan egy 12 cm penge hosszúságú késsel tért vissza a szobába, és azzal fenyegetőzött, hogy megöli a sértettet. Ezt követően több szúró mozdulatot tett testvére felé, aki ezt úgy igyekezett kivédeni, hogy tenyérrel elkapta és megszorította a kés pengéjét. A vádlott azonban visszarántotta a kést, ezzel megvágva a sértett tenyerét, majd egy lendületes mozdulattal mellkason szúrta őt. A házban tartózkodó harmadik férfi állt a testvérpár közé, megakadályozva ezzel a dühöngő vádlottat abban, hogy tovább bántalmazza fivérét. Eközben a megsebesített férfi élettársa telefonon értesítette a rendőröket, akik rövid időn belül a helyszínre érkeztek, és intézkedés alá vonták az elkövetőt. A bántalmazás következtében a sértett tenyerén 8 napon belül gyógyuló sérülés keletkezett, viszont a mellkasát ért szúrás a halálát is eredményezhette volna. A kés pengéje azonban csontot ért, így a szerencsés véletlennek köszönhető, hogy a sértett tüdeje nem sérült meg. Az ügyészség azt indítványozta vádiratában, hogy a bíróság a 2 évtizeddel korábban ugyancsak élet elleni bűncselekmény miatt elítélt férfit börtönben letöltendő szabadságvesztéssel sújtsa, zárja ki a feltételes szabadságra bocsájtás kedvezményéből és tiltsa el a közügyek gyakorlásától. Az ügyészség indítványa alapján a vádlott, amennyiben beismeri a bűncselekmény elkövetését, 8 év börtönben letöltendő szabadságvesztésre számíthat. Az ügy a szolnoki törvényszéken folytatódik. A mellékelt fényképet a törökszentmiklósi rendőrkapitányság készítette.
Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!